Sok szeretettel köszöntelek benneteket. Nagy szeretettel köszönöm az országigazgatónknak, dr. Miles Sándornak, hogy méltónak talált arra, hogy én ma itt állhassak előttetek. És én igazán azokhoz a kedves emberekhez szeretnék szólni, akik ma először vagytok itt. Szeretnék nektek gratulálni, hogy ezt a programot választottátok, és én hiszem és tudom azt, hogy ti kiválasztottátok magatokat egy nemes útra. Komoly a témám, csöpke az idő, úgyhogy bele is vágok. Én azt tudom, hogy három témát hoztam nektek. Három témában szeretnék veletek közösen gondolkodni, és a papírjaim is előkerültek, az izgalmam is elszaladt, úgyhogy lássuk. Az első téma a vállalkozó válás, vállalkozóvá válás a network marketing szakmában, avagy a személyes céljaim megvalósulása, hogyan tud megtörténni. A következő, hogy milyen alapokon nyugszik egy stabil, üzleti életjelekkel rendelkező Forever vállalkozás, és a végén, hogy ki dönti azt el, hogy egy Forever vállalkozás befutó lesz-e a hazai és a nemzetközi piacon. Miért vállalkozzunk? Hogyan is van ez a történet? Nem tudom, hogy te honnan jöttél, ki vagy te, de azt gondolom, hogy nem születünk mi vállalkozónak. Én sem így születtem. Vállalkozónak lenni, vállalkozást vezetni, ez egy életforma. Viszont hiszem azt 22 év vállalkozói tapasztalattal, hogy ez egy csodálatos szabad érzés, amikor meg tudod szabadon az életednek a menedzselését oldani, de minden fejben dől el. Mindent megelőz egy komoly döntés, és nagyon komolyan figyelj kérlek arra, és a mai napra az első top tippem neked, hogy az intelligens magatartás és gondolkodás mellett tanulj az érzelmi intelligenciáról, hogyha te ebben az üzleti világban, a network marketingben sikeres akarsz lenni. És én azt vallom, hogy egy vállalkozás akkor jó, akkor nemes és akkor méltó, hogyha az ki tudja szolgálni a személyes céljaidat. Mert ha a személyes céljaink megvannak, akkor a családomnak is meg tudok adni, meg tudok teremteni mindent. Mik is lehetnek egy ember egy egyén életében a személyes célok, az én életemben is mik voltak, mik ezek? Ugye, hát mindenkinek a legfontosabb, azt gondolom, aki itt ül, és kint van a nagyvilágban is, az egészsége, hiszen ha egészség van, minden van, ha egészség nincs, semmi sincs. Ez egy komoly cél mindannyiunk életében, hogy ezt megtartsuk, megőrizzük. Szeretve lenni, szeretve élni, szeretve teremteni, harmóniában lenni, így dolgozni, így épülni, így tenni másokért, és így vezetni egy vállalkozást, egy komoly alaptörténet. És ugyanez, hogyha te vállalkozó vagy, akkor egy olyan vállalkozást működtess, ahol te azt érzed, hogy megbecsülve vagy, és te is ezt a megbecsülést tudod nyújtani. És komoly tény az természetesen, hogy anyagi biztonságot nyújtson ez a vállalkozás, hiszen így tudsz te majd mindent megteremteni. És jó dolog az, bocsánat, amikor megjelenik az az állapot az életedben, hogy minőségi szabadidőd lesz, hogy megteremtődik az én időd, a családi időd, a vállalkozásra szánt időd, és te tudod menedzselni ezt mind-mind jól. És ott van az az érzés majd, amikor felelősséggel tudsz haladni, dolgozni. Ilyen vállalkozást kívánok neked, és közelítsünk a mi vállalkozásunkhoz. És én visszaemlékeztem, és nekem ez egy óriási felismerés és élmény volt, amikor eljutottam arra a tudásszintre, hogy a Forever vállalkozás egy nemes vállalkozás. Hit. Ez egy emberépítő üzlet, ez az emberi kapcsolatok üzlete, és ennél a témánál nagyító alá vettem magamat ebben a tudás folyamatban, és megkérdeztem magamtól, hogy milyen vagyok én. Ki vagyok én? Hogyan bánok saját magammal? És hogyan tudok én bánni másokkal? Megengedek-e magamnak bármi rossz gondolatot másokról?
hogyan gondolkodhatok én úgy emberekről, ahogy ezt nem érdemlik meg ők. Tehát én kívánom neked, ha egy vállalkozást akarsz működtetni jól, érj el arra a szintre, hogy feltétel nélkül mindenkivel a legjobban bánjál, a legjobbat nyújtsad, hiszen minden ember ezt érdemli, és ebben a vállalkozásban különösen. Van egy szép tanítás is, érettnek lenni azt jelenti, hogy elérünk arra a pontra, mikor felelősséget vállalunk a gondolatainkért és a cselekedeteinkért. És hát visszakanyarodva egy kicsit a személyes célokhoz, itt a bemelegítésben, az előadásomban, ugye hogyan tudja kiszolgálni a vállalkozás a személyes céljainkat? Hát például az egészség témájában is, ha nézzük, azonnal látni fogjuk, de egy alap jó irány neked, hogy legyél szenvedéllyel teli, értsd azt, amit csinálsz, szeresd azt, amit csinálsz, hiszen ez a siker titka, Zig Ziglar is ezt mondja, vagy akár Konfúciusz, válasz olyan munkát, amit szeretsz, és soha többé nem kell dolgoznod. Úgyhogy én kívánom neked, hogy ezzel a lelki állóképességgel érezd meg, hogy például a személyes céljaink közül az egészség témának a megtartása, vagy olykor visszavarázsolása ebben a mi vállalkozásunkban a legjobb dolog, és mindent megkapsz ehhez, gondolkodásmódot, anyagi bőséget. És itt egy olyan vállalkozást építhetsz, ahol megbecsülve vagy, ahol te tudsz szabályokat építeni, ha megfelelően bánsz magaddal és az emberekkel, nem stresszeled magadat függőségi viszonyoktól, és nem kell elviselned egy főnököt. Zárójelben mondom, igen, saját magadat, ha egy jó főnököd vagy saját magadnak. És azt gondolom, hogy egyet szeretnék még erről a diáról kiemelni, hogy hogyan tud szolgálatot tenni jól egy vállalkozás, egy család, egy ember számára. Hát úgy, ha ott van a tanulás, ott van a személyiségem fejlesztése, és ott van a napi tevékenységeim között azt, hogy én dolgozom magamon, hogy a legjobbat, legtöbbet tudjam kihozni a vállalkozásomból. És hát elérkezve a mi csoda vállalkozásunkhoz és a network marketing szakmához, egy óriási erőt kívánok neked és az életedbe, hogy legyen egy hatás többszörözött jövedelmed. A Forever Living, a network marketing szakma és a te döntésed ezt fogja neked nyújtani. Tehát engedd magadhoz a mi Forever vállalkozásunkat, a network marketing szakmát, hiszen az az ember, aki ide meghívott téged, egy kész rendszert nyújt neked. Egy olyan csoda dolgot, egy szakmát, ami 70 éve működik, és egy olyan brilliáns vállalatot, ami 40 éve a világpiacon van. Egy kész rendszer, hálózati franchise köszönt neked, köszönj vissza neki, készen van az ötlet, itt van az évezredek óta élő aloe vera, a csodálatos termékek, az engedélyeztetési rendszer, és minden az infrastruktúra készen. Nem neked kell vállalkozónak ezt megtenni, hanem az anyacég mindent megtesz, érted, neked, helyetted. Készen van a visszaosztási rendszer, a közgazdasági Nobel-díjra terjesztett marketing terv, és itt van a te mentorod kezében, és a vezetés kezében az üzleti know-how, hogy hogyan kell ezt megcsinálni. Mit kell tenned? Te vagy a legfontosabb, hogy ezt működtesd, te vagy a kérdőjel ma itt közöttünk, hogy milyen döntést hozol majd, és minden egy alapon nyugszik, a mentorodnak a kezében, a fejében és a szívében. Mi a sikerünknek az alapja itt a network marketing szakmában? Nagyon egyszerű, az elégedett fogyasztó. A termék az az érték, ami a pénzmozgás mögött áll. Egy kiváló termékcsaládot képviselhetsz, és két út áll előttünk a sikerünkhöz. Az egyik az, hogy profi szaktanácsadást teszünk, egy kiváló termékajánlást, és mellette megérkezünk egy következő lépcsőfokra is a mentorunk erejével, hogy üzlettársakat és vezetőket tudunk képezni a saját csapatunkba. Nekem egy óriási élmény volt, amikor én megéreztem és megérthettem a szponzorommal együtt működve a csapatmarketing erejét.
kívánom neked is, hogy legyen egy kicsi 13 fős csapatod, és meg fog teremtődni az életedben az, hogy heti 10 óra munka egyenlő akár 130 óra fizetéssel. Érted ezt? Hogy ez micsoda ajándék? És komolyan jó dolog, amit John Paul Getty tanít nekünk, hogy jobb 1%-ban részesedni 100 ember munkájából, mint a saját munkám 100%-ából. Hallottál te már ilyen jó hírekről? Isten hozott közöttünk a network marketingben, a világ legjobb vállalatánál, és hát jó dolog, ha egy kicsit tanulsz majd a törvényszerűségekről is. Ez is egy óriási ajándék, hogy én ilyet is tanulhattam, és megérthettem a másolódás törvényét, a sokszorozódás törvényét, a nagy számok törvényét, és egy otthonról irányítható vállalkozás alakulhatott ki a mi életünkbe. És megtanultunk egy alapdolgot, a folyamatos keresés a mi alapmunkánk. Keressük azokat az embereket, akik meg akarják őrizni az egészségüket, és keressük azokat a családokat, akik egyre jobban és jobban akarnak élni velünk, a Foreverrel, és velünk mentorokkal. És itt, a Forever Livingnél, nincs időm arra, hogy felolvassam nektek a küldetésnyilatkozatot, de a világ legszebb mondatai előttetek, két vezetőtől, Rex Montól, Greg Montól, legyen kitűzve az irodátokba, az otthonotokba, szeressétek ezt a vállalatot, szeressétek magatokat. És hát a második része az előadásomnak, hogy milyen alapokon nyugszik egy stabil, üzleti életjelekkel rendelkező Forever vállalkozás. Négy alapja van. Nagyon egyszerű lesz, és könnyen meg fogod tudni beszélni a mentoroddal. Te vagy a legfontosabb, te vagy az első alap pillér, és hozzád szeretnék szólni, bátorkodlak téged kérdezni, hogy milyen vagy te. Nem ismerlek téged, te ismered magadat? Milyen vagy te? Lelkes vagy? Lendületes vagy? Szenvedélyes vagy? Becsületes vagy? Tettre kész vagy? Szavahihető vagy? Fegyelmezett vagy? Milyen vagy te? Bírod a stresszt? Engeded a vezetést? Van valamilyen közösségi oldalad? Közbeszólsz? Borulátó vagy? Bőbeszédű vagy? Idegenkedsz az informatikától? Türelmetlen vagy? És kérdezhetném tovább, brilliáns tanítás a világ legsikeresebb hálózatépítőtől, Rolf Kiptől, a Forever Partner elvárási lista. Beszélgess erről a meghívóddal. Te vagy a legfontosabb. Amikor előveszed magadat, legyen egy álomkönyved, egy célfüzeted. Aztán vedd elő a menedzserré válás kézikönyvét, és tudd, hogy mit bírsz, milyen a te időbeosztásod, és ezt mutasd meg a mentorodnak, és egy óriási élmény lesz neked is, mint amikor nekem is az volt, és döntöttem, hogy én kulcsember akarok lenni. És 100%-os termékfelhasználó vagyok, és bemutatót tartok minden hónapban, 15-öt minimum, és 4 pontos vagyok, és rendezvényekre járok, könyveket, hanganyagokat használok, és csapatjátékos vagyok. Hozzá tartozik a te indulásodhoz, hogy komolyan veszed a névlistát, és ma már egy olyan irányt, hogy Facebook profilozás, amiben a te meghívott profi, és tudod, a következő top tippem neked, útravalom, az az, hogy legyen benned szakmai alázat. Erről beszélgess a mentoroddal. Egy nagyon komoly dolgot nyújt neked a te meghívód. Kérdezz erről, tanulj éveken keresztül, mert kiváló, csodálatos átalakuláson tud átmenni az életed. És legyél kitartó. A következő pillér, hát erről órákat lehetne beszélni, tapasztalatokat mondani, aha élményeket nyújtani, felismeréseket adni, és ő pedig nem más, mint a te mentorod. A te sikered, a te jogdíjszerű jövedelmed, a te erőd az ő kezében van, és pontosabban a ti közös szövetségetek kezében. És soha ne feledd ezt a gyönyörű tanítást,
hogy kezet csak megfogni szabad, elveszíteni vétek, ellökni átok, egymásba simuló kezek tartják össze az eget s a világot. Úgyhogy én kívánom neked a feltételek nélküli, maximális elfogadással körbeölelő szövetséget a mentoroddal. És az alapmunka természetesen a harmadik pillér, amikor te beleállsz a feladatba, döntesz, megvan a listád, tele vagy szenvedéllyel, megvan az álmod, a vágyad, a célod, és végigcsinálod online, offline az alapmunkát. És természetesen miért csináld végig? Mert neked szükség van arra, hogy üzleti életjelek alakuljanak ki a hálózatodban. Hogy 100%-os termékfelhasználókkal vedd körbe magad, de minden úgy indul, hogy én tökéletesen megteszem ezeket. Hogy bemutatót tartok visszakeresési munkával, hogy ott vagyok a rendezvényen, és hányan vannak velem a rendezvényen. Hogy ott vagyok, mint négy pontos, de hányan négy pontosok mellettem a csapatomba. Hogy megtanulok struktúrát építeni, megtanulok üzleti vonalakba, koncepciókba gondolkodni, hogy tanulok, és hányan tanulnak velem ebben a vállalkozásban, hogy ott van a konzultáció a szervezetemben, és hányan konzultálnak a szervezetemben, és ott van a felépítés a csapatomban, ami a legfontosabb összekötő eleme a csapatjátéknak, hogy stabil üzleti pontforgalmakkal rendelkező üzleti vonalak vannak a hálózatomban, és csapatjátékkal együtt működünk, és itt van egy komoly erő ma, amiről beszélni kell, az a közösségi média. Használd felépítéssel, legyél nagyon bölcs, vigyázz, hogy kire hallgatsz, és vedd komolyan a közösségépítés szabályait, erejét, és a titkos csoport munkaprogramokat érdemes megbeszélni a te bölcs mentoroddal. És az utolsó láb, amin nyugszik egy stabil, életképes forever hálózat, hogy te tanulsz, hogy képzed magad. Számomra is ezt jelenti, hogy a hálózatépítés az életem. Nekem a személyiségfejlődés az életem, az új tudás megszerzése, a változás, az egyre jobb és jobb vagyok állapotnak a megteremtése, és ezt kívánom neked is. És hát ki dönti azt el, hogy egy forever vállalkozás befutó lesz-e a nemzetközi piacon és itthon Magyarországon? Bízom benne, hogy így búcsúzásra már tudod. Biztos vagyok benne, te vagy a legfontosabb, és te döntöd el. De engedd meg, hogy én megosszam veled az én sikerem kulcsát, és kérdezem tőled, hogy te hol leszel 16 év múlva? Te is itt leszel velünk? Hiszen a te sikered, tudod mi, egy olyan komoly dolog, hogy melletted van a mentorod. A ti szövetségetek fogja adni azt, hogy te stabil, életképes hálózattal fogsz rendelkezni, hogy elégedett leszel, és tudd, hogy szükséged van a harmadik személyre. Szükséged van a tapasztalt társadnak, aki nyújtja a kezét, emlékszel? Az erejére, a bizalmára és mindenre, amit maximális odaadással nyújt neked. Úgyhogy én ezt kívánom neked, és itt az idő, hogy az záró részt átnyújtsam neked. Döntsél, állj oda a startvonalhoz. Álomkönyv, célfüzet, és döntsd el, hogy végre hogyan szeretnél élni. Mit szeretnél megteremteni, és legyél okos, mi kell ehhez. Álmodj, tervezz, és álmodj nagyobbat, és még nagyobbat, és dolgozz többet, és még annál is többet, és bátran tervezz. Itt az idő, 2018 egy csodálatos év előttünk, és légy magad. Soha ne felejtsd el, hogy honnan jöttél. Csinálj ma fotót magadról, vagy amikor döntöttél, és milyen csodálatos lesz majd megnézni 10 év múlva, vagy pár év múlva. Figyelj a követőidre, ismerd a követőid célját, az alsó vonalad, az új társaidnak a gondolataira figyelj, szolgáld őket, szeress, olvas Rex Monroe-ról, olvas Greg Monroe-ról, hallgass meg minden YouTube-os kisfilmet, vagy amit a Forever Magyarország nyújt feléd, olvas, hallgass, hogy ezt a bölcsességet és ezt az erőt, amit ők képviselnek, tovább tud nyújtani.
és engedd, hogy szeressenek. Nyisd ki magad a kapcsolatrendszeredben, és szolgálj, és támogass. Ne ígérj egyre többet, ahogy haladsz az utadon. Amit ajánlasz, a sziklaszilárdan tartsd, és soha, de soha ne felejtsd el, hogy honnan jöttél. Mert ez az üzlet óriási pénzeket fog neked kifizetni, óriási, csodálatos utazásokra fog elvinni, és soha-soha ne felejtsd el azt, hogy te honnan indultál. És a bizalom kösse össze az emberi kapcsolataidat. És hát a kedvenc témám, hogy kire hallgatsz, vigyázz a figyelmedre, vigyázz erre a zajos világra, ami itt van. Itt van a közösségi média ereje. Neked egyetlen egy dologra kell figyelned, saját magadra, az én márkád építésére, hogy mit mutat a te mentorod, a szponzorvonalad, a Forever cég, mit mutat az alsó vonalad, amit a testvérvonalak és a többiek pozícionálnak, mutatnak a Facebookon, nem kell figyelni. Minden más energiát veszel, vigyázz az idődre, a fókuszodra, és soha ne felejtsd el, hogy kire hallgatsz. A szövetség a mentoroddal a legfontosabb, és soha ne felejts el köszönni, de biztos vagyok benne, hogy ez a ti életetekben így van, hogy hálásak vagytok, és mindig tudtok, és fogtok köszönni. Nekem is ez maradt más hátra, én is köszönöm szponzoraimnak, az utat, szép Nékesz Éva és szép Mihály Soaring menedzsereknek. Együtt dolgozhatunk 16 éve, és köszönöm szépen az én kedvesemnek, Endrének, hogy együtt lehetünk. Együtt dolgozhatunk a vállalkozásainkban. Ő az erő, ő az, aki mindig azt mondja, hogy mindenre képesek vagyunk. Úgyhogy köszönöm. És hát itt az idő, mert bármit is teszünk, az idő halad a maga útján. Inkább az a fontos, hogy törődjünk önmagunkkal, testünkkel és lelkünkkel egyaránt. Én kívánom nektek a legjobb döntést a világ legjobb, legszebb üzletében és a legjobb emberrel, a mentoroddal. Vigyázzatok magatokra, Isten áldjon benneteket! Sponzorom.